Okay, good. Well, let's start off the program. But of course, providing, let's get the bad stuff out of the way. Let's do the disclaimer. Úgyhogy vágjunk is bele, de gondoskodjunk a legfontosabbakról. Elmondom a nyilatkozatomat. Please go ahead, yes. That all the information that I share with you is commentary or opinion. Minden információ, amit megosztok veletek, az kommentátor jellegű, illetve a véleményemet tükrözi. And much of this information is based on my personal experiences as well as my interpretations of current science. Az információ nagy része a személyes tapasztalatomon, illetve a jelenlegi tudományon való megfigyelésemen, tanulmányozásán alapszik. And it is provided for educational and informational purposes only. És csak kifejezetten oktatás, illetve információs célokat szolgál. It is not intended as a substitute for professional advice of any kind. Semmiképpen nem célja, hogy bármilyen szakértői tanácsot helyettesítsen. Nor any of the products and services that we might discuss intended to diagnose, treat, cure, or prevent any disease. És a termékek, illetve a szolgáltatásokról, amikről majd ma este beszélünk, egyiknek sem célja az, hogy bármilyen betegséget diagnosztizáljon, megelőzzön, kezeljen vagy gyógyítson. I wanted to first start out today by sharing with you some feedback I received from one of our European affiliates on our new Keto InfoBoost. A Keto InfoBoost-tal kapcsolatban van egy visszajelzésem az egyik európai partnerünktől, és azzal kezdeném, hogy ezt megosztom veletek. So one of our affiliates sent me an email, and there was a dozen or more ingredients that they couldn't find. Az egyik partnerünk küldött nekem egy e-mailt, és nagyjából egy tucatnyi összetevőt nem tudott megtalálni, nem talált meg. So I wanted to clarify. I found a few issues that I wanted to clarify when I went back and tried to find the ones she said she couldn't find. Tehát pár dolgot szeretnék pontosítani, ugye azokkal az összetevőkkel kapcsolatban, amikről azt írta, hogy ő nem találja. I only truly, there is 14 ingredients. Out of the 14, there is only 2 that were missing. Tehát 14 összetevős ez a Keto InfoBoost, és ebből a 14 összetevőből csak 2 az, ami nincs meg. Some of the others were maybe a misspelling or something like that, where she couldn't find them. If you don't get the spelling perfectly correct, when you do the search, it won't show it. És ugye a többivel meg az lehetett a helyzet, hogy lehet, hogy nem voltak jól betűzve, és hogyha betűzés nincsen megfelelően megcsinálva, és akkor beírod a keresőben egy rosszul betűzve a szót, akkor nem fogod megtalálni. When that happens, I put my cursor and click on the letter of the alphabet, and then I go through the L's or the M's or whatever one at a time until I find what I'm looking for. You mean you're looking at the letter, what that certain ingredient starts with, and then you go by that. Yeah, akkor azt szoktam csinálni ilyen esetben egyébként, hogy az adott összetevőnél megnézem, hogy mi a neve az összetevőnek, és a kezdőbetűje alapján csak a kezdőbetűt írom be, és a kezdőbetű mondjuk L-nél kiadja az összes elbetűvel kezdődik, és megnézem, hogy melyik az összetevő, ami passzol ahhoz, ami elvileg a Keto InfoBoost-nak az egyik összetevője kell, hogy legyen. Please go ahead. So for the first ingredient, she couldn't find apple cider vinegar, and that's because she was looking at the A's for apple cider. It's listed in the ingredients as V for vinegar. Tehát ugye volt, okay, I'm going to look this up and it's going to be easier for us to explain. Okay, hold on a second, please. Okay. Mindjárt előveszem ezt az InfoBoostot számotokra, mert most a Ron elkezdte az összetevőket végigvenni, és mindjárt látjátok is, hogy majd miről lesz szó. Ugye az InfoBoostnak az egyik összetevője, ennek a Keto InfoBoostnak az egyik összetevője, azonnal mondom, azt mondja, hogy yes. You mean apple cider vinegar? Hold on. Yeah, apple cider vinegar. Apple cider vinegar, yes. Ugye van itt egy ecet, az alma ecet, talán ez apple cider vinegar, és ugye a hölgy, akinek az volt a problémája, hogy nem találta meg ezt az összetevőt, gyakorlatilag az apple
az alma ecetről beszélek, tehát az Apple az alma alapján, tehát az alapján próbálta megtalálni a könyvtárban, nem sikerült, azt mondja Ron, hogy érdemes a V-nél, a vinegárnál, tehát az ecetnél keresni. Yes, please go ahead. So you told them that you have to look up vinegar first, and that's where you find apple cider vinegar. Yes, yes, okay. That's exactly what I told him. Okay, so for the next ingredient she couldn't find, it's beta alanine. I think it might have been listed as alanine, but I went right to it. It's under beta dash alanine. Aztán van egy, oké, alanin, ha jól látom, a következő egyik összetevő, amivel kapcsolatban meg az volt a kihívás, igen, a alanin, és ugye ott so how is it in the library? How can you find it? Under beta? It's under beta, B-E-T-A. Igen. Itt megint az a helyzet, hogy úgy kezelik, hogy alanine, és zárójelben van írva az, hogy beta, hogy megint az a kulcs, hogy nem az alanine alapján, a név alapján kell keresni, hanem a béta alapján, és a béták között megtalálod. Yes. Now, the next three ingredients are very important because they are the catalyst ingredients in the formula. They're why don't you show that first? So what are those? Bitter melon? No, it's a beta hydroxate calcium, beta hydroxybutyrate, excuse me, beta hydroxybutyrate calcium. Okay, and the beta hydroxybutyrate magnesium and the sodium. Is that correct? That's correct. Yeah, they're all there under beta. Ugye az a helyzet, aztán van 3 összetevő, ezeken kívül például, amelyik szintén nagyon fontosak, mindjárt mondom őket, hasonló nevekkel vannak. A beta-hidroxibutyrát kálcium, a beta-hidroxibutyrát magnézium és a beta-hidroxibutyrát nátrium, és ez sem mindegy, hogy hol keresitek őket. So these also can be found under beta? Yeah, yeah. Beta. Oké, tehát ezeket is úgy kell megtalálni, hogy a beta szót írod be, és akkor kidobja ezt a három összetevőt, mert ezek katalizátorok, szóval ezek a ketoinfobuszban nagyon fontos összetevők. Yes, please go ahead. Okay, the next one is bitter melon, and I don't know why she couldn't find bitter melon, but I went right to it. It's B-I-T-T-E-R, bitter melon. That's fine. So you're saying that this lady couldn't find it, but you found it right away. Yeah, and I already have my formula, and I have all these things in it. Maybe because she tried to put in melon with double L. That could have been. It's a single L. Ugye az a helyzet, hogy lehet, hogy ez a probléma, hogy itt a következő az a keserű dinnye. Gyakorlatilag az történik, hogy azt mondtam a Ronnak, hogy lehet, hogy ugye a nevében ott valaki már eleve rosszul betűzte, mert 2 L-lel írta a dinnyét angolul, és lehet, hogy egyszerűen csak, ha így beírod, hogy bitter melon és 1 L-lel, akkor megtalálod a keserű dinnyét. Azt mondta, hogy a hölgy ezt sem találta meg, lehet, hogy ez volt az oka, de a Ron azonnal megtalálta, és ez megvan a könyvtárunkban. Please go ahead. The next category is Siberian ginseng. All ginseng in the library is listed under ginseng, and then you have to look up the ginseng first and then go to Siberian. Igen. Aztán ugye van a szibériai ginseng, és az a helyzet a ginsengeknél, hogy mindig a ginsenggel kell kezdeni, tehát utána kell megkeresni utána, hogy ott a ginsengek között megtalálod-e a szibériai. Yes. So anything that has ginseng in it, it has a name like Panax or Siberian or American, always look up G for ginseng first. Tehát bármelyik, ami ginsenggel kapcsolatos összetevő, ott mindig az a kulcs, hogy a ginsenget keresd meg először. Okay, the next one is curcumin. And I went right to curcumin. I don't know why she couldn't find that. A következő panasz ugye a kurkuminnal kapcsolatos volt, azt nem találta ez a hölgy, de figyeljetek ide, ha ezt így beírjátok, ahogyan bent van angol néven az összetevők között a neve, azonnal megtaláljátok. Azt mondja Ron, ő is megtalálta. Please go ahead. Okay, so the next 2 ingredients are the 2 that are missing from the library. It's lactobacillus amiovirus and lactobacillus fermentum. Oké. Aztán van 2 összetevő, ami egyébként is hiányzik a könyvtárunkból. Ezt azon. Just a second, Ron. Let me see if I can do this in Hungarian. Just know that they're missing, and I've asked the company to add those to the next release.
Tehát ez a két összetevő, amit most fogok nektek elmondani, az egyik a Lactobacillus amylovolrus, hát ez a neve, ez egy hiányzó összetevő. Azt mondja Ron, hogy ez valóban hiányzik, és megkérte a céget, hogy a következő bővítésnél ezt adják majd hozzá a könyvtárhoz, és aztán van egy másik, az a Lactobacillus fermentum, ez is hiányzik, és ezt is kérte a cégtől, hogy a következő bővítésnél adják hozzá az összetevő könyvtárhoz. Please go ahead. The next ingredient is one of the other catalyst ingredients. It's called MCT oil. I think we misspelled it and had it in as MTC oil, and she probably couldn't find it under that. Yeah, itt a következő például az szintén egy nagyon fontos összetevő, az MCT oil, ez egy olajfajta, és ugye itt az lehetett a problémánk, hogy mi követtük el a hibát, rosszul betűztük, MTC-nek betűztük, de hogyha MCT alapján rákeres, akkor megtalálod. Yeah. Okay, so the next ingredient is nattokinase, and I was able to find that real easy. NATTO, nattokinase. És a következő összetevő volt a nattokináz. Azt mondja Ron, ezt elég könnyen megtalálta egyébként, ez így megvan, oké? Okay, and the second to the last one is called pepperine, and it was probably spelled as pepper, P-E-P, and it's P-I-P. So if it's P-I-P, you'll be able to go right to it. So it's P-I. So basically, Ron, so maybe we should ask you to resend the list again to us with correct spelling. Is that a big request, or can you do that for us? Yeah, I suspect that's the case. Please do that. A következővel is van probléma, az a peperin nevű összetevő. Itt megint hát ők, tehát magyarul, aki kiadta nekünk ezeket az összetevő listákat, az annál volt a hiba a betűzésben, mert nem PEP-vel kell kezdeni az írását ennek a szónak, hanem PIP-vel. És hogyha így írod be, akkor megint ezt is megtalálod, ezt az összetevőt is. When I'm doing research from different publications, I'll just copy the information and the spelling that they give me, assuming that it's correct, and sometimes it's not. Az a helyzet, hogy amikor én keresek és kutatok különböző tanulmányok között, és ott kiadnak bizonyos összetevőket, akkor én automatikusan csak átmásolom az adott összetevőt, és feltételezem, hogy jól van betűzve, de hát sajnos ennél most nem ez volt a helyzet. And the last ingredient was turmeric. It was in the formula as turmeric tuber, which is really turmeric. So as soon as you find turmeric, you just copy that one and check on that one. Ron, I don't find that among the ingredients that it's there. It's because I have it in front of me and I copied it from the back office. It's TURMER. Okay, but what I'm saying, just I don't want to argue with you. That's just you sent over an email to me on May 7th, and I'm saying that it's not in that list. Oh, okay. For the keto info boost, you see, I found what you mentioned for so far, but turmeric I'm not seeing. Okay, it is so that you know, turmeric and curcumin can be used interchanged with each other. So if you have one or the other, it doesn't matter, as long as you have one of them. Okay. Aztán mondja a következőt, ugye van a turmeric. Most a kurkuma és a turmeric, ezek felváltva használhatóak. Tehát gyakorlatilag, hogyha az egyik megvan, akkor használhatod a másikat, és itt ez a helyzet állt elő, hogy got you. És curcumin. We have curcumin here. So that's what it is, right? Yeah, curcumin or turmeric, they're basically very close to the same product. Okay, ugye itt a miénkben, amit mi megkaptunk a Rontól, ebben a kurkumin van, de gyakorlatilag ez kurkuma, és a turmeric és a kurkuma az gyakorlatilag ugyanazok a termékek, tehát ezeket felváltva lehet használni. Okay. Okay, so just so that you know, I believe this keto diet formula that we've created may be very helpful for people to get into ketosis. Én úgy gondolom, csak hogy tudjátok, hogy ez a keto diéta formula, amit létrehoztunk, ez nagyon nagy segítséget nyújthat az embereknek, hogy a ketózis állapotába kerüljenek. Just know that you can't
sit all day on your couch eating cake and cookies and expect it to work. You have to try to eat a diet that's close to getting to the helping your body go into ketosis. Természetesen az ne várt, hogy egész nap csak ülsz a kanapén, zavarod a tortát és a sütit, aztán majd magától működnek a dolgok. Olyan diétát is kell folytatnod, ami segít a testednek a ketózis állapotába kerülni. But this information should help you achieve ketosis a lot easier, more efficiently and faster than if you did not have this information. De ez az infobus, ez az információ, ez sokkal hatékonyabbá teszi azt számodra, hogy bekerülj a ketózis állapotába, mint hogyha nem lenne neked meg ez az információ. I think this could be one of our best weight loss solutions that we have in existence. Én úgy gondolom, hogy ez lehet az egyik legjobb fogyás segítő megoldásunk, ami létezik. And the reason why I'm very high on this is because not only does it help you lose weight faster than standard diets, but tehát itt nem csak az a lényeg, és azért vagyok nagyon lelkes miatta, mert sokkal gyorsabban segíthet neked a fogyásban, mint az általános diéták, hanem azért is, mert, please go ahead. It's also designed to neutralize the impact of sugar in the blood, which creates glucose for cancer cells and fungus cells to grow. Tehát és a másik az, hogy ugye segíti semlegesíteni a glukózt a vérben, ez lehet a másik hatása, ami pedig köztudott, hogy a glukóz a vérben, az pedig tápanyagot nyújt a rákos sejteknek, illetve a gombáknak. So this particular diet really is effective to accomplish three things. One is it helps us lose weight faster. Oh, just a sec. Tehát ez a diéta, ez a boost, ez három területen tud nekünk segíteni. Elsődlegesen segíthet abban, hogy gyorsabban fogyjunk. What's the second, please? It also removes the fuel that helps cancer and fungus grow in the body. És másodszorra eltávolítja azt az üzemanyagot, ami segít a rákos sejteknek és a gombák növekedésének a testben. And third? Well, that was the three. There was cancer. Oh, okay. Yeah. So what we have here is, ez három volt összesen, ugye a rákos és a gombás dolgok is. Okay, gotcha. What we have here in football terms is it's a triple threat. Tehát itt foci kifejezéssel érve ez egy hármas veszély. Okay, now so let's change the subjects now. Let's move into another subject. Most váltsunk témát, és térjünk át egy másik témára. And the area I want to talk to you about right now is something that I'm only going to spend a few minutes on it because it has to do with COVID. A következő terület, hát ezen csak pár percet fogunk elidőzni, mert ennek köze van a COVID-hoz. I'm not going to give preference to vaccinated or unvaccinated controversy. I'm going to share with you information about what some scientists have found that may be effective to help with people who have COVID. Most nem arról beszélek, hogy pálcát törnék az ellen, hogy valaki oltassa be magát, vagy ne oltassa be magát, hanem egy tanulmányt osztok meg veletek, amit tudósok közé tettek a COVID-dal kapcsolatban. Please go ahead. This is relatively new. I haven't heard this one before, so I wanted to share it with you. Ez egy elég új információ, még korábban nem hallottam, ezért megosztom veletek. Okay, so this is a botanical that some scientists out there discovered. Its chemical makeup is effective in solving, removing, preventing all those words COVID, the COVID virus. Tehát olyan növényi összetevőről beszélünk, amelyeknek olyan a kémiai összetétele, ami segíthet megelőzni, kezelni magát a COVID vírust. I'm not making that claim, nor is Olympic Arc. De ez az állítás, ez nem tőlem, vagy a limbikáktól származik. And you can probably find this out in the internet out there. És egyébként is rátalálhatsz erre az információra kint az interneten. The name of the botanical is called pine needles from pine trees.
How do you spell that, please? So it's pine, P-I-N-E, a pine tree, P-I-N-E, and then it's the needles. So it's pine needles, and they clip those off and they put it in water and make tea with it. Fenyőtűről beszélünk, tehát a fenyőnek a tűlevele, és hogy you mean tip it off, tip it off, the pine needles. Okay, clip those off and make tea out of it. Yes, it's a certain type of pine tree. It's really the conifer pine trees. Tehát egy adott, most ki is mondta a nevét a Ron, nem ismerem én ezt a fenyőfajtát, de egy adott fenyőfajtáról van szó, annak a tűleveléről, amit lecsípnek, és amiből teát, főzetet készítenek. Okay. So what I'm reading is it seems to be very, very effective, and it might be something that we can try. Amit olvasok róla, az alapján nagyon hatékonyak tűnik, és egy olyan dolog lehet, amit megpróbálhatunk. So to assist in that effort, I've asked the company to place pine needle tea as one of our ingredients. Úgyhogy hogy ebben segítsünk, ebben a folyamatban megkértem a céget, hogy a pine needle tea, tehát a fenyőtű vagy fenyőtűlevél tea összetevőt adják hozzá a könyvtárunkhoz. Okay, so let's change subjects. Most váltsunk témát. The next thing I want to talk to you about, I need to give you a little bit of background first before I jump into this next subject. Mielőtt a következő témára rátérnék, egy kis háttértörténet. And it starts with myself when I was much younger and I became very sick. A történet akkorra nyúlik vissza, amikor sokkal fiatalabb voltam, és nagyon lebetegedtem. In my earlier years, I was a CEO of a major electronics company. Korábban, fiatal koromban én igazgatója voltam, vezérigazgatója voltam egy elektronikai cégnek. I became very sick and I, of course, went to the doctor to have him fix it, right? Ugye rendkívül beteg lettem, és persze elmentem az orvoshoz, hogy csináljon vele valamit. And I discovered that weeks turned into months and months turned into years. És azt vettem észre, hogy a hetekből hónapok, a hónapokból meg évek lettek. Not only was I not improving in health, but I was getting worse. Nem csak, hogy az nem történt meg, hogy javult volna az egészségem, hanem rosszabbodott az állapotom. During that period of time, I met a young lady. She was 106 years old. Abban az időszakban találkoztam egy fiatal hölgyel, aki 106 éves volt. She was still practicing medicine as a naturopathic doctor. És természetgyógyászként még gyakorolta a hivatását. Yes. And I remember looking at her and thinking, here she is, the picture of health at 106. I'm in my 30s and death warmed over. So what's wrong here? És elgondolkodtam, hogy itt van egy hölgy, 106 évesen az egészség mintaképe, én meg itt vagyok a 30-as éveimben, és le vagyok robbanva, mi a fene folyik itt? So for 12 years, I suffered with extremely poor health, and then under the tutelage of this naturopathic doctor, I healed my body in 3 months. Tehát ugye 12 évig rendkívül rossz volt az állapotom, az egészségi állapotom, és aztán 3 hónap kellett hozzá, hogy ennek a hölgynek a segítségével meggyógyítsam magamat. That was a very dark time of my life because I was so sick I didn't want to even live. Ez annyira sötét időszaka volt az életemnek, hogy annyira beteg voltam, hogy élni sem kívántam. And once I removed that sickness from my body and I was healed, it changed my course of where I wanted to put my attention. És ugye mikor vége lett ennek az időszaknak, és elérkeztem arra a pontra, hogy meg tudtam változtatni az életemet, meg tudtam gyógyítani magamat, akkor a figyelmem más irányokba terelődött. So I moved from electronics into health and nutrition. Úgyhogy az elektronika területéről én a tápanyagok, az egészség területére fókuszáltam. Kezdtem fókuszálni, yes? And for decades I studied
everything I could get my hands on that has to do with biology, chemistry, and any other alternative health. És évtizedeken át mindent elolvastam, mindent tanulmányoztam, aminek köze volt a biológiához, a kémiához, az alternatív tudományokhoz. That was harder in the beginning because we didn't have the internet in those days. Ugye akkoriban ez sokkal nehezebb volt, mert nem állt rendelkezésünkre akkor az internet. Later on, I investigated. I had a thirst for knowledge. I wanted to know what the benefits of hypnotherapy. Aztán arra is kíváncsi lettem, hogy milyen hatásai vannak, milyen előnyei vannak a hipnoterápiának. And quantum physics was my favorite. És a kvantumfizika volt a kedvencem. And I began connecting a lot of dots that they have stayed with me today as I research various scientific journals. És ahogy rengeteg tudományos iratot tanulmányoztam, olyan következtetésekre jutottam, amik máig elkísérnek engem. The dots that I've connected in how reality works, I felt like I was the only one out there that understood this. A következtetések, amikre jutottam a valóság működése kapcsán, hát egyedül éreztem magam ezen a területen, olyan ember, úgy éreztem, csak én vagyok az egyedül, aki ezt érti. At least those are the dots that I connected in how I interpreted the science I was reading. Legalábbis azok alapján, a következtetések alapján, amikre én jutottam, igen, és azok alapján, a tanulmányok alapján, amiket olvastam. Until over a year ago, I happened to meet Dr. Bruce Lipton, who's a famous doctor in the internet, that shares the same view of reality that I do. Egészen addig, amíg egy évvel ezelőtt nem találkoztam Dr. Bruce Liptonnal, akinek a valóságról való képe, véleménye, az megegyezik azzal, amivel én rendelkezem. I share this with you is because I see a connection with the technology that we have with Olympic Arc and what it can do to enhance how we can improve our quality of life. Say this last sentence again. Okay. Just break it up, please. Okay, so I want to show a connection with what we have in Olympic Arc and how it fits within that reality of life. Tehát szeretnék megmutatni, hogyan kapcsolódik a Limbic Arc ahhoz, amit mi megtapasztalunk az élettel kapcsolatban valóságként. I want to share with you two examples of the dots that I've connected here. Ugye a következtetéseimnek két példáját fogom most megosztani veletek. When I was a young boy, I was raised in a Christian family, and go ahead. Fiatalként engem egy keresztény családban neveltek. And I remember the words that Jesus Christ said to his disciples. He said, "The kingdom of heaven is within you." És ugye emlékszem azokra a szavakra, amit Jézus mondott a 12 tanítványnak, a mennyek királysága bennetek van. When I was a young boy, those words meant to me that, you just have to be good in life, and when you die, you have a nice place that you go to. Fiatalként ez számomra annyit mondott, hogy neked csak jól kell viselkedned az életbe, aztán, hogyha meghalsz, akkor lesz egy klassz hely, ahova mehetsz. But now these words take on a whole complete meaning after I've delved into the quantum in the quantum physics. De miután belemélyedtem a kvantumfizikába, ezek a szavak új értelmet nyertek. You see, our thought, when I've studied these words, the dots that I've connected is that we have the power within us in our thought process to create our reality. Tehát ugye én arra a következtetésre jutottam, és hogy még egyszer elolvasva ezeket a szavakat, ez itt arról szól, hogy megvan bennünk a képesség a gondolataink által, hogy megteremtsük a saját valóságunkat. What I've learned, and this is also what Dr. Bruce Lipton teaches as well. És amit megtanultam, és ez ugyanaz, amit Bruce Lipton is tanít, az, that our thoughts are the primary intelligence
that sends instructions to the quantum world to create a reality of intelligence. Tehát, hogy a gondolataink, elsőleges tényezők, amik információkat küldenek a kvantum világba, amik az intelligens valóságunk megteremtését hozzák létre. Which gives new meaning to the words, the kingdom of heaven is within you. Ami új értelmet ad azoknak a szavaknak, hogy a mennyek királysága bennetek van. You have the ability within you to create your reality because of how we think, and that's how the quantum world is created. Tehát ugye megvan a képességed, hogy megteremtsd a saját valóságodat a gondolkodásod alapján, és ugye így a kvantum világ, a kvantum valóság az így alkotódik meg, így jön létre. The other dots that I've connected with quantum physics is that the key to making this happen more effectively and faster. És a másik, amire én következtetésre jutottam a kvantumfizika kapcsán, az az, hogy az ember, hogyha ez gyorsan és hatékonyabban szeretné megteremteni, az is activating and imprinting the subconscious, which is our innate intelligence. Hogyha aktiválni tudja a tudatalattiban rejlő belső intelligenciát, velünk született intelligenciánkat. Our conscious intelligence, which is still can communicate with the quantum world, is just a small voice. A tudatos intelligenciánk, ami szintén képes kommunikálni a kvantum világgal, az egy nagyon-nagyon apró hang, egy kicsi hang. And our intent and desire and direction as we manifest over a long period of time can actually send those instructions to the subconscious to send those instructions to the quantum world more effectively. Ron, please say this last sentence again. Okay, so our conscious mind is a much smaller I got that. computer. Okay, Got that. And just doing manifestations, it takes a long time to send that message to the quantum field. És csak ha manifestációkat csinálunk, akkor hosszabb időbe telik ezt az üzenetet elküldeni a kvantum mezőbe. Yes? What speeds that up is finding a way to take those manifestations consciously and imprint those in the subconscious. Tehát ezt úgy lehet fölgyorsítani, hogy tudatosan fogjuk ezeket a manifestációkat, és ezeket beprogramozzuk a tudatalattiba. That is the key to creating the reality that you want and making that happen faster. Ez a kulcsa annak, hogy megteremthessd azt a valóságot, amit szeretnél, és ahhoz a kulcs, hogy ezt minél gyorsabban meg tud csinálni. I believe Olympic Arc, what Dr. Cook created, as a tool to help us achieve that much faster that we can do than just normal human beings trying to manifest and work this thing out. Tehát én úgy hiszem, hogy Dr. Cook Olympic Arc-kal, ezzel a technológiával, ennek a segítségével sokkal gyorsabban el tudjuk ezt érni, mint hogyha csak saját magunk emberként próbálkoznánk. One of the other things that I'm so excited about is the fact that we are now moving into a space with Olympic Arc to identify emotions. És ugye a másik dolog, ami engem nagyon nagy lelkesedéssel tölt el, hogy egy olyan területre elvezünk itt a Olympic Arc kapcsán, aminek köze van az érzelmekhez. For some reason, emotions are attached to our subconscious, our innate intelligence. És valamilyen oknál fogva az érzelmek, azok kötődnek a tudatalattinkhoz, a velünk született intelligenciához. That is the big voice that sends day-to-day instructions to the quantum world to create that reality. És ugye ez az erős hang, ami napi szinten információkat küld a kvantum világba, hogy megteremtse azt a valóságot. If that reality that's being created, that's harming us, it's most likely that the imprintings that we have in the subconscious have to be of a negative nature. Ugye, hogyha egy olyan valóság van, valósággal állunk szembe, ami káros számunkra, akkor az azt jelenti, hogy valószínűleg
a programozás, amivel rendelkezünk, annak negatív a természete. Dr. Bruce Lipton teaches those same principles. És dr. Bruce Lipton ugyanezeket az alapelveket vallja. So now if we understand and know that, what can we do to improve that model? És hogyha most ezt értjük, és tudjuk, akkor mit tudunk tenni azért, hogy ezen javítsunk? That model meaning that how can we effectively all the time send efficient instructions to the subconscious to create a better reality for us. Tehát hogyan tudjuk azt elérni, hogy állandóan olyan információkat küldjünk a tudatalattinkba, amiknek a segítségével egy jobb valóságot tudunk teremteni. Dr. Cook has created a system, I believe, that does that very effectively. Dr. Cook egy olyan rendszert teremtett, ami hitem szerint ezt nagyon hatékonyan megcsinálja. First of all, when we do our voice scan, először is, amikor megcsináljuk a voice scant, ugye a hangfelvételt, it engages our innate intelligence to identify ingredients in the library. Ugye akkor felhasználhatjuk a belső, tehát ez bekapcsolja a velünk született intelligenciánkat, hogy beazonosítson összetevőket a könyvtárunkban. Now that we have the beginnings of emotional ingredients in our library, it is now starting to attach to, your innate intelligence is now starting to attach to emotional solutions. Tehát ugye most, hogy elkezdődött, tehát erre az területre evezünk, hogy érzelmi megoldások, most, hogy kezdenek lefektetődni az érzelmi infobusztoknak az alapjai, ezért egyre jobban kibontakoznak ezen a területen az érzelmi megoldások lehetőségei. For the first time possibly in our lives, we now have the opportunity to identify and clear these negative emotions. És ugye talán életünkben először most lesz meg a lehetőségünk arra, hogy beazonosítsuk, és közömbösítsük ezeket a negatív érzelmeket. These negative emotions we've inherited for most of us through our family DNA from parents, great-grandparents, and so on and so forth, many generations. És ugye ezeknek a negatív érzelmeknek, azoknak a beprogramozott negatív érzelmeknek a nagy részét, ezt úgy örököltük, nagy részében a DNS általában a szüleinktől, vagy nagyszüleinktől, vagy szüleinktől. Yes? Regardless of how we've received that imprinting in our subconscious, the key is from here forward, what can we do to remove this and change our lives? Ugye teljesen mindegy, hogy hogyan jutott ez a negatív programozás be a tudatalattinkba, innentől kezdve előre felé haladva a kulcs az, hogy mit tudunk tenni annak érdekében, hogy ezeket eltávolítsuk az életünkből. The reason why it changes our lives is because we identify the negative emotions that create a negative reality as well as long-term changes and harms our physical health. Tehát itt nem csak arról van szó, hogy beazonosítjuk ezeket, eltávolítjuk őket, és ez meg tudja változtatni az életünket, hanem azért tudja megváltoztatni az életünket, mert say that again, Ron. So it can change our lives because it changes our life, actually helps create a positive reality, or it helps us create a negative reality if we have those negative emotions, but it also impacts our physical health. Ugye itt azért beszélhetünk változásról, vagy élet megváltoztatásról, mert ugye a negatív érzelmek, a negatív programozás a negatív élet megteremtését segíti, vagy azt vezeti előre, de igazából nem csak az életünk, hanem ugye az egészségünk is negatív irányba változik, hogyha negatív a programozásunk. Yes. So by implementing this technology, we actually kill two birds with one stone. Tehát azáltal, hogy bevezetjük ezt a technológiát, felhasználjuk ezt a technológiát, ezáltal két legyet ütünk egy csapásra. When we do our voice scan and we identify those ingredients, of course, part of the voice scan experience is to identify botanicals that can help balance our physical body. Ugye, amikor csináljuk a hangfelvételt, persze a hangfelvétel egyik célja az, hogy segítsük beazonosítani azokat a növényi összetevőket, amik visszaadhatják a testünk egyensúlyát.
But now we have a new, we have new ingredients in our library, and it's expanding every month, that addresses emotions that are imprinted in us. De most már vannak olyan új összetevők, amiknek a száma folyamatosan gyarapszik, amik konkrétan a bennünk lévő érzelmekkel kapcsolatosak. All the dots that I've connected in my many years of research, I've come to the conclusion. És a sok következtetésem alapján a következő konklúzióra jutottam. I've come to the conclusion that if we can fix our thoughts and how we think and program our subconscious, that's how we win. Arra a következésre jutottam, hogyha tudunk javítani a gondolatainkon, a gondolkodásunkon, so if you can fix your thoughts, again, and fix your thoughts, and then fix your emotions, negative programming. If you can fix that, that's how you win. Tehát két dolog. Az egyik az, hogyha tudsz javítani a gondolataidon, a gondolkodásodon, és hogyha változtatni tudsz a negatív programozásodon, na ezzel a két dologgal tudsz nyerni. Yes. So I've come to realize that when we do a voice scan, after I go through and have my body select the botanicals that help the physical balance. Tehát én rájöttem arra, hogy ha csináljuk a voice scan-t, a hangfelvételt, és miután ugye a hangom segítségével kiválasztjuk a növényi összetevőket, amik segítenek a testnek a fizikai egyensúlyát visszanyerni. Yes? Then I focus on the library of ingredients that are designed for emotional clearing. Utána tudok fókuszálni a könyvtár azon összetevőire, amik az érzelmi rendrakással kapcsolatosak. Right now, they are the Bach flower remedies and the homeopathic potencies. Ugye most két kategóriában vannak ezek sorolva, az egyik azok a homeopátiás potenciálok, a másik a Bach flower remedies. Yes. A másik így hívják, hogy Bach flower remedies, ez az angol neve. Yes. Okay. Also, every month you're going to see the emotional library of ingredients be increased from other sources in homeopathy. És ugye a homeopátia területén több forrásból majd fogjátok tapasztalni, hogy az érzelmi megoldások száma az gyarapodni fog. So what I do is after I do the voice scan, I will select the categories, those two categories, and go down to 70%. In other words, 70% higher. Tehát amikor én végeztem a hangfelvétellel, akkor utána belemegyek ebbe a két kategóriába, és kiválasztom az összetevőket, amik 70% és afölötti értékekkel bírnak. I believe as we select those and start using them, we will slowly begin to remove the negative programming that's in us. Én úgy hiszem, hogy ha ezeket elkezdjük használni, akkor lassan el tudjuk azt érni, hogy eltávolítjuk magunkból azt a negatív programozást, amivel rendelkezünk. With the anticipation that we can create a more positive future reality. És azzal az elvárással tesszük ezt, hogy egy sokkal pozitívabb jövőbeni valóságot tudunk teremteni. And be able to significantly improve our health. És jelentősen tudjuk javítani az életminőségünket. Az egészségünket. Yes, please go ahead. It's been proven that negative thought process over a period of time will create illness and disease. Mert bizonyított az, hogy a negatív gondolat folyamatok egy idő után betegséget szülnek. And so that's the reason why I believe we have a tool here that can allow us to move into the future and, well, the words that Christ said, the kingdom of heaven is within you. Tehát ezért hiszek abban, egy olyan technológia áll a rendelkezésünkre, amivel a jövő felé tudunk haladni, és el tudjuk érni azt, hogy, ahogy Krisztus is mondta, a mennyek királysága bennetek van. Your individual thought processes added to humanity's individual thought processes, if they are good thought processes, we actually create reality for humanity that's like heaven on earth. Tehát az egyedi vagy egyéni gondolatfolyamataink
összeadódva az emberiség gondolat folyamataival, feltételezve, hogy ezek jó gondolat folyamatok, hogy ezek összekapcsolódnak, azok létre tudnak hozni egy olyan valóságot itt a Földön, ami megegyezik azzal, amit Krisztus is mondott, hogy a mennyek királysága bennetek van itt a Földön. Yes? There is a negative energy attached to this existence that is fighting humans from discovering what I just told you. És van egy negatív energia, létezik egy negatív energia, ami say that last sentence again. So there's a negative energy in existence that's fighting humans for what? Humans from discovering that we have the power within us to change our reality and humanity's reality. Aha, tehát van egy létező negatív energia, ami harcol az emberekkel, ami megpróbálja megakadályozni azt, hogy az emberek rájöjjenek, hogy ez a hatalom, ez bennük van, hogy megteremtsék a saját valóságukat. I believe that what we have here with Olympic Arc is a tremendous tool to help us fight a much more effective battle in this regard. És úgy gondolom, hogy a Limbic Arc egy olyan technológia áll, olyan eszköz van a kezünkbe, amivel ezt a harcot sokkal hatékonyabban meg tudjuk vívni. As we change our thought process collectively, we will change our reality to become closer to a heaven on earth reality. Tehát, hogyha megváltoztatjuk a gondolat folyamatainkat kollektíven, akkor közelebb tudunk jutni egy olyan valósághoz, ami megteremtheti a mennyek létét itt a Földön. In that reality that I suggest, illness and disease has no place. És az a valóság, amiről én beszélek, ott a betegségnek nincs helye. I'm already receiving, and I can personally report myself, as well as report from other affiliates throughout the world. We're having amazing experiences with our new emotional clearing ingredients. És ami engem illet, illetve több partner beszámolóját is hallottam már, ezekkel az új érzelmi clearing tisztítással kapcsolatos összetevőkkel mi rendkívül jó tapasztalatot mondhatunk. And so I challenge all of you to focus on your next voice scan and make sure that you select 70% of those ingredients in those two categories. Úgyhogy én javaslom nektek, hogy legközelebb, amikor csináljátok a hangfelvételt, akkor ebből a két kategóriából válasszátok ki az összetevőket 70% és afelett. Now, there's different reports that suggest that some people in the beginning of that process have some negative health issues, and after a number of days, then it becomes quite wonderful. Ugye vannak viszont olyan visszajelzések is, hogy miután valaki ezt megteszi, lehet, hogy néhány napon keresztül negatív hatást fog tapasztalni, de ezután ez rendbe jön, és utána pozitívá, csodálatossá válik. And some, after the first day, start experiencing just a feeling of euphoria. És vannak olyanok, akik az első nap után már egy ilyen euforikus érzést kezdenek el tapasztalni. Just know that I believe this is a tool like no other I've ever seen in my history of doing research that can accomplish so much. Én úgy gondolom, hogy ez egy olyan eszköz, amivel én még soha nem találkoztam a kutatásaim során, ami ilyen, tehát egy olyan eszköz, ami ilyen sok dologra képes, ilyen sok nagy eredményre képes. And so as I look down at the time, I see that Lakos once again has taken all that time talking to you, and we've run out of time. És most, hogy ránézek az órára, észreveszem, hogy hát a Lakos megint az összes időt elhasználta, csak beszélt, és az egész időt elhasználtuk, úgyhogy kifutottunk az időből.